Sziasztok! László vagyok, ez itt a Kívül Tágasabb, ebben a videóban pedig az Európát behálózó Trans-European Trail magyar szakaszának 5. útvonalát és annak legjobb pillanatait fogom megmutatni. Az útvonal összesen 344 km-t ölel fel, a Szentgotthárdi határátkelőtől Gyújtóig tart, de mi visszafelé tettük meg budapesti indulással. Vágjunk is bele, lesz kaland és némi dráma is, tartsatok velem! A túra első látványossága 349 méter magas Bagyes-hegy, amely Fejér és Veszprém megye határán terül el. Innen körpanorámányban gyönyörködhetünk, alattunk terülen az Inotai erődőt tiszta időben ellátni a Velencei tótól egész a Balatonig. Lejtői fel és le is nyújthatnak némi kihívást, de kezdő offroadosok számára is kezelhetőek maradnak. Az első meredekebb emelkedők és lejtők után lendületesen motorozható, ám bátor sodródós vörös földút következik, mely hamarosan bevezethet minket a Bakony erdeibe. Elég izgalmas ez a szakasz, ezekkel a gyökerekkel. Mindenfele keresztbe állnak, meg kidőlt fák. Lassan már nem is dupla nyomvonal, hanem single track. Aj, de jó! Hát egyébként ezek az egyenes szakaszok is szórakoztatóak, hogy az erdőbe besük a nap, és az előttem lévő előtt felveri a port, ilyen gyönyörű fénypásznákat húz. Hát bámulatosan jól néz ki. És jönnek szembe a másik tettesek, de király! Ugye most visszafele csináljuk az útvonalat, ők meg a rendes irányt megy. Hát ez nagyon jó! Nagyon azért kicsúszik a segély, szó se róla, de egész ügyesen fogom meg. Ereje van a 701-nek. Na de, nem rallipálja, várjuk meg a többieket. Óriási élmény! Na hát rábukkantunk erre a kis helyre is, pettingelünk a gondolattal, mert ez a bucka, ez a tető része, ez nagyon meredeknek mutatja. Laci előre ment, tesztelgeti a talajt, de innen már jónak tűnik, úgyhogy bevállalom, lesz ami lesz. Megfélem, lesz egy felvétel, hogy hogyan ne motorozzatok. Megfordulok, hogy rá tudjuk kanyarodni. Azért ez meredek. Ahogyan a nap egyre lejjebb ereszkedett, neki láttunk szállást keresni, ezért Háskúton letértünk a tert útvonalról, és végig Bándon, a Kakukponzírban találtuk meg a megfelelő szálláshelyet, amit egyébként ajánlom szeretettel, mert hogy egész helyű vacsorát is sikerült fogyasztanunk, még lefekvésre. Másnap relatíve korán keltünk, és innen indultunk tovább. Óriási szerencsénkre a nap elején a tett útvonal egy ilyen kellemes erdei ösvénnyel örvendeztetett meg minket, ami ideális volt ahhoz, hogy be tudjuk melegíteni újra az izmainkat, egészen addig, amíg valami izgalmasabb szakaszhoz nem érkezünk. Hát vannak ilyen benőttebb szakaszok, fogalmazunk ilyen finoman. Azt hagyjál, hogy be van nőve, de van vájú az alján, amiből simán megúszik a kerék, és ha szerencséd van, akkor te is megúszod, ha nincs, akkor nem. Menj előre!
a nedves fű csúszik, mint az állat. Úgyhogy leginkább hátsóval lehet operálni. Mert azt, ha megcsúszik, akkor nem baj. És akkor néha van melletted ilyen villanypásztor, amiben ha beleesel, akkor ez egészen megrázó élmény tud lenni. Na de hát kalandozni jöttünk, úgyhogy ez maximálisan teljesül is. Előbb milyen ügyesen megy előttem. Ja, hát itt beérve az erdőbe megint elkezd csúszkálni. De hát, ha ez az útvonal, akkor ez az útvonal. Ez király! Úgy látszik, ma nem ússzuk meg sorozás nélkül. Legyünk őszintén, annyira nagyon nem is akarjuk. Jé, mennyi steak! Na, ezek tényleg szabadtartásúak. Többségében erdészeti utakon megyünk, de azért alapvetően előfordul, hogy nincs út, ahol kellene lennie. És hát ilyenkor szabad útvonal választás van, ami egyébként ugyanakkor a poén, mint a pontos navigáció. Ez egy nagyon izgalmas, ez egy jól kezelt útszakasz, jó széles, súlyos, tele van kanyarral, azért lehet veretni, úgyhogy igazából az ilyen szimulációkból görög rallis pályákra emlékeztet, megvan hozzá a fenyőillat is. Szóval ez nagyon király. Pláne ha valaki tudja csúsztatni a kerekét, akkor ez szuper élmény lehet. Én még ennyire nem vagyok jó, de majd. Döbrente közelébe érve, és ezt a dombot meglátsz, ma lassan feltűnik Sonyiskójára előttünk. A tetteszés során mindig felderít, mikor egy-egy ilyen turista látványossághoz ér az ember, jó alkalom megállni, elmarszolni valamit, egy műznét, kicsit hagyni a pulzus megnyugodni, és az adrenalin hajszoló szakaszok között gyönyörködni egy kicsit a tájban. Épp két falubeli kutyával találkoztunk. Szevasztok! Férjén. Itt elhozod? Igen, idáig még eljövök úgy, hogy a lábam ott lesz, tudod? Aha. És akkor innen adok egy nagy gászot átmegyek. Na jó, hajrá, hadd szóljon. Sima. Azért ezek mindig izgalmasak. Hát tegnap sajnos nem jutottunk el idáig, de most találtunk itt egy ilyen kis csoda kempingezős helyet a Döbrente után. Gyakorlatilag úgy néz ki a dolog, hogy privát zuhanyzója van a kempingterületnek. Na, ezt kempingnek lehet nevezni. De valami gyönyörű. Ez is szép. Hát én most egy gyors, rögtönzött hajmosást itt előbb, de rögtönzünk is. Na, nem olyan. Legalább még iszatos talán van. Milyen? Szentséges. Na hát, Egyébként nem királyú. abban biztos vagyok. Nagyon jó. Egyébként meg is töltöd az általat fontos.
De jó hideg! Jó felfrissítő, nem? Ez elég epik. Úgyhogy azért ilyen csodákkal találkozunk. Innen a Csurgókúti pihenőtől egy közepesen meredek, gyökerekkel olykor nehezített szakasz vezet fel, de hamarosan elhagyjuk a Bakony ezen erdős részeit, amit egyébként kifejezetten szeretünk, hogy aztán megérkezzünk túránk egyik leglátványosabb részéhez. Ez pedig nem más, mint a Somló-hegy, amely a Bakony nyugati részén magasodik, és kedves kis családi pincészetekkel, szőlőültetvényekkel van tele. Szép támfalak, gondozott kertek között vezet útunk, kifejezetten nagy élmény itt motorozni. A kanyarok egy része jól belátható, élvezetesen lehet döntögetni is. A hegyen hétvégenként biztosan lehet bort kóstolni is, ez most nyilván nem kompatibilis a motorozással, de a déli részen egész évben nyitva tartó hegykapu étterem viszont biztosan az. Magán a hegyen 3 kápolna is található, meg lehet állni, hálát adni ezért a csodálatos látványért, illetve kellemes ívű kanyarokért. A hegy tetejéről, illetve oldalától függően tiszta időben a balatoni felvidék, illetve a Bakony vonulatai is jól láthatóak, amiket a GoPro most nyilván nem tud átadni a nagy látószögnek köszönhetően, de ez is csak egyel több ok számomra, hogy magad is útba esd ezt a helyes vulkáni tanulhegyet. A Somló utáni erdős szakaszok nem hazudtolták meg magukat, itt ezért bőven megmaradt a pocsolyákban a víz, úgyhogy nem sikerült az árnyékba felszárítani a napnak. Ennek köszönhetően a napnak ez a második fele eléggé dagonyázósra sikeredett. És hát ahogy láthatjátok, az ember kiválaszt egy útvonalat, és hogy előd motorján is látszik, gyakorlatilag van, hogy simán keresztbe fordul, úgyhogy ezért elég észnél kell lenni. Hát nagyjából az a titka, hogy nem szabad elveszíteni a sebességedet, és akkor vélhetően átjutsz rajta még ha mélyebb is. A második nap vége felé közeledve ismét szerencsénk van, és dinamikusan motorozható, kellemesen kezelt földutakon haladhatunk, melyek kártyamentességét néhány fővárosi útvonal simán megirigyelhetnek. Mivel a nap egyre lejjebb ereszkedik, pár órával sötétedés előtt ismét el kell kezdenünk a szálláson törni a fejünket. Azt biztosan tudtuk, hogy végéig már nem jutunk el, de a biztonság kedvéért úgy döntöttünk, inkább hagyunk egy 50 kilométert a végéig, és vélhetően másnap délelőtt végezni fogunk a tett 5-ös szakaszával. Ennek tudatában nem is volt más hátra, mint hogy élvezzük a lemenő nap csugaréban történő örömmotorozást. Na hát sikerült felébredni, a Rába partján vagyunk, Molnár Szecsődnél, és tele van szúnyoggal a hely, gyakorlatilag csak felöltözve lehet megmaradni. Ellenben kellemesen telt az éjszaka, szuper kis kemping van itt a híd lábánál, úgyhogy ezt találtuk. Lassan ébresztem elődöt, aztán indulunk is. Ahogy telnek a napok egymás után, a motor is természetesen ez egyre inkább látszik rajta, hogy hát nem tisztul, fogalmazzunk így, rendszámommal nem is látszik, de hát minek az. Ellenben így, hogy beálltam a híd alá, legalább nem lett párás. Aztán most gyorsan felkapom a gatyát, hogy ne zabáljanak meg a szúnyogok. A harmadik nap indulás után már nem rohanunk sehova, kevés van hátra, így ki akarjuk élvezni az út minden megtett méterét. A határhoz közeledve gyakran váltja egymást a földút a vékony aszfaltcsíkokkal. Nagy élmény volt, mikor az M80-as autópálya alatt motorozunk át, az autóból ülve nem is érzékeli az ember, micsoda pillérek felett halad át, de ez a szemszög egészen más megvilágításba helyezi az építőmérnök kollégák munkáját.
Mivel az időnyomás teljesen megszűnt rajtunk, ezért úgy döntöttünk, hogy nem csak lehetőségünk, de kedvünk is van ahhoz, hogy néhány külső nézetes felvétellel is gazdagítsuk ezt a videót. Íme! És amikor már azt hittük, hogy ezt a napot megúszunk szárazon, beértünk az árnyékba, és következett némi levezető davonyázás. Várj! A nedvesebb szakaszokon persze előfordul egy-egy eldőlés, kicsúszás, ilyen ez a pop szakma, de nem spórolunk az erővel és segítünk egymásnak. Megválasztani. És azt nem tudom, hogyha itt... Ott fogsz tudni csak kijönni. Na! Emeljük rá, azt kitollak. Mehet? Mehet. Jó, csücs fel. Persze pocsék motoros társ lennék, ha nem hagynék lehetőséget elődnek a szívesség visszahozására. Két kerékre, és húzzad. Helye. Most. Úgy. Bár nincs sok hátra, azért az útvonal határoz közeli szakasza még bőven tartogat kihívásokat, például ezt a lejtőt, ami oldalirányban is erősen dől, így erős fékezés hatására hamar a vájúba csúszna a motor, illetve nagyon kell rá figyelni, hogy melyik oldalt tarpalunk le, mert hogyha a dőlő oldal felé, akkor valószínűleg még a motor is rajtunk landolna, ami több mint kellemetlen. Szemfülesebb nézőként kiszúrhattad, hogy a sebességmérő műszerem nem mér, illetve a tablettartó takarásából olykor észlelhető, hogy a check engine lámpa is világítani kezdett kb. A túra felétől. Bár a KTM márkacsoport így a Husqvarna gyakran megkapja, hogy nem a legmegbízhatóbb, én azért reménykedtem benne, hogy úgy tesz majd, mint a mondabeli paripa, miszerint előbb hazaviszi a parasztot és csak utána döglik meg. Mivel még garis a jószág, éltem a lehetőséggel, és nem kockáztatva szükségesnél jobban még a hazautat is, trailert hívtam. Ez egyébként teljesen flottul ment, a világon bármerre vagy a legközelebbi szolgáltatóval kötnek össze, még körmendről időpontot egyeztettem a várható határhoz érkezésünkre, és az asszisztens szolgáltatás részeként díjmentes volt a szállítás a szakszervizig. A hiba egyébként user error volt, az utólag felszerelt navitartó útban az első villa összenyomódásokor beakadt az első fék kábele, és az ABS eladóból kitépte azt, így elment a sebességmérés is, és a motor inkább védte magát a teljesítmény korlátozással. A javítás hozzávetőlegesen 50 000 forintomba került, amit kis odafigyeléssel megúszhattam volna, de ahogy a mondás szól, a tapasztalat olyan dolog, amire közvetlen azután teszünk szert, hogy szükségünk lett volna rá. Na, hát véget ért a 5-ös szakasz, most trailerre rakjuk. Minden esetre nagy kaland volt. Sárosan azért csak nem volt pofám leadni, így a trailerről egyenesen a mosóba ment, majd a szervizbe. Ha tetszik ez a típusú tartalom, dobj egy lájkot és iratkozz fel, következő videóig pedig mindenünk